keltető környéki riadalom, ami a terror miatt tört ki, pillanatokat változott át véres tömegverekedésé. Különböző fajú lények támadtak egymásra, feszültek egymásnak, hogy meggyőzzék a másikat vallásuk feljebb valóságáról. A cél érdekében bármit bevetettek, tulakodtak, karmoltak, haraptak. Xan védelmezően állt a két földi előtt, egyrészt, hogy megóvja őket egy esetleges támadótól, másrészt, nehogy elsorolják őket a menekülők. Ugyanis azok a hívők, akiket semmilyen szinten nem mozott az erőszak, vagy egyszerűen csak az életüket féltették, most visítva, ordítva rohantak minden égtáj felé. Míg az ifjú Akilandar sikeresen kitért egy csáprágú idegesen csatottató malmot elől, addig a védelmi rést kihasználva egy tömzsi, páncélos Litt rávetette magát Clarára. Habzó szájjal szólította a földhöz a fájdalmában felsikkantó lányt. Monoteista féreg! Üvöltötte fröcsögve. Hogy nevezted magad hívőnek, ha csak egy Istenben hiszel? Andrew belerugott a lénybe, de az könnyűszerrel hátracsapta őt. A fiú, ahogy próbálta száműzni elméjéből a fájdalmat, megfigyelte, hogy mennyi fejpánt hever a környéken. A legtöbb élőlény letépte magáról, amint elmúlt a hatása. A Litt csapásra emelte mancsát, Clara félelmében behunyta a szemét, de a lesújtás elmaradt. A támadó zöldes szemei fennakadtak, ahogy eldőlt, szerencsére a lány mellé esett. Hátára egy kábító korong tapadt. Xan felsegítette a földről a fiatalokat, a gondozó pedig új tálat rakott a puskájába, miközben végigmérte a kábultan szuszogó idegent. Ez bármilyen lény kültakaróját átviszi, talán csak egy síró angyalt nem tudnak kiütni. Mosolygott, mielőtt elkomorult. Andrew idegesen nyelt egyet. Ugye nincsenek itt angyalok ezúttal? Nem tudta őket elképzelni, hogy templomba járnak. Köszönjük, nyögte Xan. Gyerünk, el kell mennünk innen. Kivont karddal és tüzelésre kész pisztollyal lódult neki. Andrew és Clara követte. Azért kösz a próbálkozást. Vetette oda Clara a fiúnak, arcára mosolyt erőltetve, miközben eldobta a fejpántot. Bármikor, szólt vissza Andrew, és ő is levette a saját pántját. Az erőszak hullám ellepte egész Pluviát. Amerre Andrew-ékat terelte a gyíklény, mindenütt csatározások nyomait lehetett felfedezni, sebesülten fetrengő idegenek, szeretteiket sirató csoportok, vérszomjas, áldozatra leső fanatisták. Clara mellett egy Hoix botlott a talajra, vérzőnyakát szorongatva. Talán ugyanaz, akit a piacon láttak. Andrew észrevette egy győzférfit, aki szinti eszét vesztve rohangált, öklét rázva és kiabált. Eljön értünk a halálhozó! Eljön értünk! De Andrew azt is megfigyelte, hogy az őslakók nem véletlenül kapták a nevüket. Szinte minden Vakilandar, legyen az hím vagy nőstény, átvedlett vallásőrré. Házaikba bújtatták a menekülőket, szép szóval próbálták megakadályozni a vérontást, s ha a munkájuk megengedte a fegyverviselést, akkor kábító lövedékkel nyugtatták le az ellenséges lényeket. Gyakorlatilag ösztönösen cselekedtek. Xan pisztolya is jó néhányszor elsült, nagyon ügyesen bánt vele, nem vétett célt. Többször megpillantották a tömeget kordában tartó békeőrosztagokat is. Xan megkönnyebbülten lélegzett fel, amikor megpillantotta a békeőrség egyik mobil parancsnoki egységét. Öröme még nagyobb lett, látván napját a mozgóbázison. Ám jó kedvel elóhatta, mint meglátta a biztonsági intézkedéseket. Izometrikus kapukat szereltek fel. Ez azt jelenti, hogy csak ő és fajtásai léphetnek be, vagyis nem helyezheti itt biztonságba védenceit. Hirtelen bántani kezdte szemét a kapuk fénye. A bejárat mellé terelte Clarát és Andrewt, majd berohant az apjához és emlékeztette, hogy a doktortársait meg kell óvniuk. A parancsnok kilépett az ajtó nyomában egy békeőrrel, aki egy különös eszközt szorongatott. Biccentett a két földinek üdvözlésképp. Zor mindjárt átkalibrálja az ajtót. Akkor bejöhettek. Visszalépett a bázisra. A két fiatal bosszúsan a falnak támaszkodott, hol az ügyködő katonára, hol a mobilbázis belsébe pillantva. Ingerülten várták végig, amíg a gyíklény egy lézerszikével levág egy-egy tincset a hajukból, hogy a DNS mintájukat betáplálja a kapuadat bázisába. Odabent majdnem akkor volt a felfordulás, mint odakint. Andrew 6-7 terminált számolt meg, amelyek előtt békeőrök ültek, és a befutó jelentéseket böngészték. Katonák masíroztak ki és be, és mintha az egyik orvosi felszereléssel távozott volna. A parancsnok fel alá járkált. Xan mindig egy lépéssel mögötte maradt. Szükség lesz a töltényekre, mondta a parancsnok. Elfogytak.
jelentette Xan. Tessék! Nem volt a piacon csak 3 tár, összesen. Az összes árus hiányra panaszkodott. Az 15 töltény, üvöltötte a békeőrvezér. Odakint több ezren vannak. És már kiütöttem 15-öt, nagyon szívesen, vetette oda a fia. A parancsnok dühösen faképni hagyta Xant, alárendeltjeihez fordult. Indokolt esetben engedélyezem az éles lőszer használatát. Szólt, fajtásai azonnal továbbították a parancsot a többi bázisnak. A parancsnok az egyik terminálhoz fordult, hogy meghallgassa a páncélos vakilandár jelentését. Eddigre a kaput is átkalibrálták, így a földiek és a műszerész belépett az egység belsejébe. Andrew a lehető legtávolabbi falhoz húzódott, Clara követte. A műszerész mellettük foglalt helyet. Uram, robbanás a naphívők templománál. Hallatszódott ki a hangzavarból az egyik jelentés. Clara szeme elkerekedett. Ott van a doktor. Meg kell találnunk. Gyerünk! Súgta Andrewnak, majd meglepetésszerűen kiszaladt a mobiltáborból. Andrew nem volt elég gyors. A műszerész megragadta és a falhoz tolta. Xan bosszúsan nézett rá. A parancsnok intett a békeőrnek. Zor, hozza vissza! Ha nem átkötélnek, kísérje el a doktorhoz és védje meg. A katona bólintott, és azonnal a lány nyomába eredt, amit magához ragadott egy puskát. Te itt maradsz, rivalt rá Andrewra. Nautiland Remilón összecsapás, 6 szektornyira innen, szólt a következő jelentés. Egy osztag a legközelebbi mozgóbázisról könnyű fegyverzettel, adta ki a parancsot a békeőrség vezetője. Többszörös támadások. Az áldozatok száma meghaladja a 40-et, súlyos égéssérülések. A katona nyelt egyet, majd hozzátette. A túlélők nem emlékeznek a támadásra. A csend. Hívjon valakit a karcsútól, nyugtassa le őket. A skáró kultusznál van mozgolódás? Szegezte a kérdést egy másik vakilandárnak. Nincs parancsnok. Különös. Minden esetre irányítson oda 3 osztagot és szereljék fel az egyiket protonágyúval. A következő terminálhoz fordult. Uram, elszabadult pár get a fátyol szektorban. Keitára, képette a parancsnok. Hogy hozták át azokat az átkozott gépeket a blokádon? Kezdeményezzen hívást a proklamátor állomásra. Nincs rá szükség, uram, szólt mögötte egy katona. Bejövő hívás. Kapcsolja. A kis monitoron elhalványultak a jelentések, ahogy egy videókapcsolatnak adták át a helyüket. A képen egy 40-es évében járó férfi arcát lehetett látni. Az arc mondhatni jellegtelen volt, se sérülés, se sebhely. Fekete haját rövidre nyílva viselte. Ami megkülönböztette egy átlagembertől, az a szeme volt. Szemfehérje sötét, szembogara vörösen izzott. A szempál most Vog parancsnokra merett. Parancsnok, üdvözölte. Parancsnok, viszonozta Vog. Lenne néhány kérdésem önhöz. Ne fárassza magát, Vog, hájította a proklamátor parancsnok. A megnevezésre a vakilandár dühösen felsziszent. Nincs szükség beavatkozásra, kézben tartjuk a helyzetet. Nem az engedélyét kérem, parancsnok, jelentette ki a proklamátor. Csupán közlöm önnel, hogy hamarosan landolunk. Egy osztagunk már is lezárta az agresszió szabályzó környékét, átvesszük az irányítást. Miközben beszéltek, közel 2 tucat szögletes proklamátorhajó süllyedt alá a porrétegen és a felhőkön át, hogy a bolygó különböző pontjain leszálljon. Minden leszálló egység fémes torkából 20, a proklamátorok szőke páncélját viselő katona menetelt elő, tüzelésre kész fegyverrel. Ennyi volt, parancsnok. Ezzel kikapcsolt a kommunikátor. A képernyő elsötétült. Xan lélegzett visszafolytva figyelte apját, tudta milyen reakcióra számítson. Vog parancsnok dühösen a kardjának markolatára csapott, majd felhangon felkiáltott. Átkozott zák! Uram, jelentett ismét egy altiszt. Fej nélküli szerződéseket láttak karddal felszerelkezve. Hogy hoztak be fegyvert? Üvöltötte a parancsnok, majd vette egy mély levegőt, hogy megnyugodjon. Egy osztag utánuk. Ha nem járnak azonnali sikerrel, még 2 támogatásként. Uram, érdeklődött egy katona, elfordulva a termináljától. Ha már itt vannak a proklamátorok, miért nem vonjuk be őket is? Ez a mi otthonunk, mi védjük meg, hangzott a válasz. A katona bólintott, majd visszafordult a monitorhoz. A parancsnok Xan felé indult, de az előbbi terminálkezelő hangja megállította. Uram, még egy bejövő hívás. Ismét a proklamátoroktól? Fordult felé a parancsnok. Nem, uram, titkos frekvencia. Kapcsolja.
A jelentések ismét láthatatlanná váltak, ahogy felbukkant a videókapcsolat képernyője. Amint kitisztult a kép, a parancsnok a doktor gond terhelt ábrázatát látta maga előtt. Az adás továbbra sem volt tiszta, a doktor mozgása darabosnak hatott, arcát por borította. Üdvözlöm újra, parancsnok, mondta csengő hangon. Észrevettük, mi történt. Jól vannak? Ön és Dr. Song? Kiválóan. Hol vannak? Közel a naphívők templomához, a torony egyik periférikus szelvízlag útjában. De innen nem tudunk közvetlenül bejutni az irányítóterembe. Akkor használják a hátsó bejáratot, doktor. Szűkült össze a parancsnok szeme. Hátsó bejáratot. Igazította meg idegesen csokolnyakkendőjét az időlord. Jól hallotta. Oszin tanácsosnak köszönje, hogy még nem omlasztottam be. Ezúttal a hasznunkra válhat. Legyen óvatos, a proklamátorok már ott vannak. Igenis, imitált tisztelgést a doktor, majd felemelte a szonikus csavarhúzót, hogy bontsa a vonalat. Még valami, doktor? A lány maga felé tart, talán jobb lesz, ha bevárja. És Andrew? Ő itt van. A doktor bólintott, majd elsötétült a képernyő. Egy katona lépett oda a parancsnokhoz. Uram, füst száll fel a gondozóból. A legközelebbi bázison már nincs kiküldhető békeőr. Mi vagyunk még akciórádiuszon belül. A parancsnok gyorsan megemésztette a hallottakat, majd felemelte a hangját, melyből kiérződött az aggodalom. Xan, vigyél 6 békeőrt magaddal, kezdjétek meg a mentést. Amint lehet és szükséges, átirányítunk másokat is. Majd rábökött 6 katonára, akik ledobták puskáikat. 2 közülük lézerheggesztőt ragadott, az egyik egy összecsukható ütvefúrót vett magához, a negyedik felsziasztatásának hátára a szerszámos táskát, az utolsó az orvosi felszerelést pakolta össze. Megindultak, de Xant megállította Andrew. Veletek megyek, szólt, bár nem tudta, honnan vett bátorságot ehhez. A segítségetekre leltek, itt csak láb alatt lennék. Xan először nemet akart mondani, de látta a fiú szemében az elhatározást, így végül bólintott. Úgy gondolta, talán mellette is van olyan biztonságban a földi, mint a mobilbázison. Andrew a 7 vakilandárral együtt rohantált Pluvia utcáin, míg megérkezte a gondozó fenséges, de addigra már lángokban álló épületéhez. Amint bontotta a kapcsolatot, a doktor vette egy mély levegőt. Ránézett az előtte álló gépezet szikrázó kezelőpaneljére, majd újra az üres képernyőre. Zakója zsebébe csúsztatta a csavarhúzót, és megigazította csokolnyakkendőjét. Lépéseket hallott. A sarok mögül River lépett elő. Arcát és ruháját por lepte, hajából bosszusan rázott ki néhány törmelékdarabot. Már nem viselte a fejpántot. Vászonykabátjának egyik ujját letépte, az abból készült hevenyészet kötést viselte a bal csuklóján. Ránézett az idegenre, majd felsóhajtott. Csak fájdalomcsillapítót találtam az egyik orvosi rekeszben. A doktor odalépett a nőhöz, majd megvizsgálta a sérült csuklót. Érintésére fájdalmasan felsziszent. Ne olyan durván, Szivi, mosolygott. A doktor elengedte a kezét. No, induljunk, meg kell mentenünk egy bolygót. S nagy lendülettel útnak indult, River követte. A doktor magyarázni kezdett. Ezek a vezetékek nyilvánvalóan a generátorokat kötik össze a szabályzóval, mutatott a falon futó kábelekre. Mivel ez egy másodrangú szervizalagút, innen nem tudunk tovább menni. De a generátorok működnek, és ez jó jel. Be kell jutnunk a toronyba. Csak mondd, hogyan, vágott közbe River. Azon vagyok, forgatta a szemét a férfi. 2 fronton támadunk. Én bejutok az irányítóterembe, te pedig betörsz a toronyba, és megkeresed a közvetlen irányító egységet. Mivel a környékre már kiszálltak a proklamátorok, odaadom a TARDIS-t, hogy azzal osonj be. Tudod már vezetni? River bólintott, de elkomolyodott. Osonni? Ezzel? Közben elérkeztek az űrhajóhoz. A kék fülkérés porra kódott, a doktor teljesen tisztította meg a Szent János ambulancia feliratot. Már megbocsás, folytatta River, de ez úgy fújtat, mint egy haldokló szamár. Ezzel nem lehet osonni. A doktor dühösen fújta ki a visszatartott levegőt, aztán elgondolkodott. Kinyitotta az űrhajó ajtaját, belépett, majd intett Rivernek, hogy kövesse. A kezelőpulthoz ment, River mellette állt meg. A bőrülésen hevert a fejpánt, amit a doktor kapott. Az időlord ujjaival ráncolódó homlokát masszírozta. Ezt még meg fogom bánni. Sóhajtott, és rábökött az egyik kallantyúra. Ezzel engedett ki a kéziféket. River elvigyorodott, majd a doktor helyére lépett a kezelőpultnál. Megsimogatta a kallantyút, majd megrántotta. Egy apró kattanás volt a válasz. Sok szerencsét, mondta a doktor, ahogy elhagyta a TARDIS-t. River bezárta az ajtókat.
Miközben folyamatosan mosolygott, arra gondolt, hogy a következő adandó alkalommal ezt a doktor orra alá fogja dörgölni. Talán többször is. A doktor odakint észrevette a felé közeledő Clarát és az őt kísérő békeőrt. Majd csak talál valahogy egy hihető magyarázatot, hogy a fülke miért tűnik el hirtelen. Gondolatára felelve a hajó lámpája villogni kezdett, de most nem adott hangot. Lassan láthatatlanná vált, miközben felverte a port maga körül, és eltűnt. Clara a megdöbbenéstől megtorpant, majd botladozva megindult. Zoa nevű kísérője tisztelgett a doktor előtt, és visszaindult a mobilparancsnoki egység felé. Ez meg hová ment? Kérdezte elhűve Clara, a TARDIS helyét bámulva. Tanulmányi kirándulásra, vont vált a doktor. Ez nem vicces. Gyerünk, Oswald, dolgunk van. A férfi összecsapta a kezét. Ez nem hangzik jól, tette hozzá suttogva. Andrew nem tudott jönni, szólt Clara. Nem baj, jó helyen van. A dinamikus duó megoldja a helyzetet. Inkább ne próbálkozz ilyenekkel, vonta össze szemöldökét a lány. És most hová megyünk? Egy olyan helyre, amit nem akartam meglátogatni. Soha. Andrew hirtelenjében azt sem tudta, hogy hol van és mit csinál. Illetve pontosan tudta, csak nem értette. Jelenleg a gondozó földszintjén átsorgott, a sűrű, maró füsttől szinte semmit nem látott. Többször szem elé kapta a karját, hát ha azzal meg tudja akadályozni, hogy a pernye beszivárogjon biztonsági szemüvegének illesztékein. Mivel nem viselhette a vakilandárok hosszúkás pofájára kidolgozott védőmaszkokat, az egyik békeőr gyorsan összeütküdött neki egy légszűrőt, amit a szája elé helyezhetett, illetve egy szemüveget, ami egyre kormosabb lett, ahányszor csak megtörölte az alkarjával. Hangosan köhögött párat, ahogy próbált tájékozódni a sűrű füstben. Xan elmagyarázta neki idefelé jövet, hogy mennyire fontos hely a gondozó. Itt nevelték és tanították a város összes semetéjét, ahogy a gyíklinek nevezték az utódaikat, illetve itt gondozták a terhes nőstényeket és segítkeztek a szülésben. Ugyanis, mint kiderült, Andrew döbbenetére, a vakilandárok emlősök voltak, minden hüllőszerű vonásuk ellenére. Végre megpillantotta a távolban a békeőr parancsnok fiát, aki nagyon talpra esetten osztogatott parancsokat az alárendelt hadgyíklénynek. A hadkatona pedig precízen és hatékonyan végezte munkáját. A gondozó személyzet és a semeték már szinte maradéktalanul elhagyták a lángoló és rogyadozó épületet, jelenleg hátra maradottak után kutattak. A földi fiú még most sem fogta fel, miért vállalkozott erre egyáltalán. Már többször átkozta magában a pillanatot, amikor rábojtott a doktor kérésére. Percek alatt az események középpontjában találta magát, öngyilkos küldetésnek érezte az egészet. Ilyen tüzet még nem látott. Az épületben nem voltak fából készült elemek, mégis lángolt az egész. Talán valami plúvjai ércről lehet szó, ami gyúlékony. Egy váratlanul felhasaló sikoly megszakította a gondolatait. Az emeleti korláton túl felbukkant egy fiatal vakilandár nőstény. Arca teljesen fedetlen volt, csupán a tarkóján volt egy fémkupola, ami meglepte Andrewt. Eddig minden gyíklény arcát, akivel találkozott, sokkal nagyobb mértékben takarta a plúvjai fémből készült maszk. A fiú megcsodálta a zöldes fémmel játszó arcot, melyre a korom vastagon rétegződött, ám szemének villogása heves, belső tűzről árulkodott. A nőstény Xan nevét rikoltotta. A nevezett gyíklény meghökkent a neve hallatán. A kiáltás irányába fordult, és amint meglátta fajtását, aggodalom ült ki az arcára a védőmaszk és a fénylemez mögött. Ő is kiáltott egy nevet, de Andrew nem értette, mert mellette recsegve ropogva rogyott össze a tartóoszlop az emeleti balkon egy részi egyetemben. A fiú sikeresen félreugrott lezuduló törmelék elől. Xan felé integetett, ő pedig visszaintett. Majd rájött, hogy a békeőr nem ahogy léte iránt érdeklődik. Azt mutogatta neki, hogy siessen fel a nőstényhez, ugyanis ő volt a legközelebb a lépcsőhöz. Kettesével szedte a fokokat, hogy gyorsabban felérjen. A földszinten eközben Xan a katonákat igazította el, majd ő is követte Andrewt, a szerszámos táskát viselő békeőrrel együtt. Benn ragadtak, liegte a fiatal nőstény. 4 csemett a nyugati szányban, magyarázta a megérkező békeőröknek. A vakilandár lába megrogyott, Andrew odaugrott, hogy elkapja. A nőstény egyszerű ruhái erősen megperzselődtek, a fiú a szűrőn keresztül is érezte a kesernyés szagot. Vidd ki innen, kiáltott rá Xan. Andrew bólintott, és óvatosan megindult a lépcső felé. Fiatalsága ellenére a gyíklény így is a földi fölé magasodott, ezért könnyen tudott támaszkodni a fiúra. Lassan, fokról fokra haladtak lefelé a lépcsőn.
Eközben a két vakilándár megkereste az említett helyiséget, amelynek beszakadt a mennyezete. Oda bentről keserves sírás hallatszódott. A szerszámos táskából Xan kikeresett egy antigravitációs emelőt, és a törmelék alá nyomta. Amint elég nagy rés nyílt, az eszközt rögzítette az adott magasságban, a másik katona pedig kihelyezett néhány összecsúsztatható fémtartó lábat, hogy ne rodjon rájuk az omladék. Óvatosan átverekedték magukat a romokon. Andrew és a nőstény kiértek az épületből. Rögtön melléjük futott egy szürke páncélos proklamátor, és segített a gyíklány támogatásában. Egy másik rendfenntartó meglóbált előttük egy egészségügyi szkennert, majd intett az őket kísérő katonának, hogy terelje őket az egyik orvosi szállítóegység felé. Oda bent a proklamátor rásegítette egy ágyra a nőstényt, majd otthagyta őket. A vakilándár légzése normalizálódott, és Andrew is lassan megnyugodott, amint eldobta a légszűrőt és a szemüveget. Úgy döntött, a gyíklény mellett marad. Szétnézett a csapatszállítóban. Még 18-an tartózkodtak ott rajtuk kívül, zömében idegenek. De akadt köztük egy idősödő emberférfi is. Nem tűnt sérültnek, idegesen simogatta őszbe forduló kecskeszakállát. Nyöszörgést hallott maga mellől, így a nőstény felé fordult. Jól vagyok, jelentette ki a gyíklány, de ők sem sérültek. Andrew-t rossz érzés kerítette a talmába, elindult az egyetlen kijárat felé. Látta, hogy Xan és a másik békeőr nyakukban két eszméletlen vakilándár csemetével kijönnek a gondozóból. A másik négy katona már korábban elhagyta az épületet. Andrew Xan felé indult volna, de egy súlyos marok nyomását érezte a vállán. Belenyilalt a fájdalom, hogy megpróbált kitörni a páncélkesztyű szorításából. Hirtelen megszabadult, de ekkor egy másik páncélos tenyér csattant az arcán. Hátra esett, rá a szállító egység platójára. Zsongó fejjel próbált feltápászkodni, de egy sötét táj közeledett felé. Egy lézerpuska tussal vágott az arcába. Heves fájdalomérzet borította az agyát, majd sötétülni kezdett a világ.